podcast, bro. Na, srácok, felmegyünk. Remélem, nálam van minden. Szerintem nincs. Nekem órám van most, és sietek, de utána bemutatom nektek az egyetemet, megmutatom nektek, hogy melyik épület micsoda, megmutatom, hogy az egész hogy néz ki, és egy kicsit sztorizgatunk, mert lesz mit tanulni. Csak hogy én melyik egyetemre járok, mutatom. VU, Jöcsefs Universität Wien, Vienna University of Economics and Business. Közgázra járok, remélem tetszeni fog nektek. Hogyha kicsit szeles az idő, azt már elmondom, hogy miért van. Ez a folyépület. Eléggé kihalt itt minden, és megint kinek van órája? A Bosi Barninak. TC, Teaching Center, Audimax, stb. Blablabla. Na srácok, meg volt az órám, elég elfáradtam, 2 óráig tartott. Amint mondtam, itt mögöttem ez az épület, amit láthattok, ez volt az, ahol az órák vannak. Most elmegyünk a könyvtárba, azt is megmutatom nektek. Ugye nekem kicsit szar ügy, hogyha könyvtárba kell jönnöm, mert vagyis hogyha csak könyvtárba kell jönnöm, ugye nekem utazni kell mindig. És az az épület, ez az épület a könyvtár. Ez úgy néz ki, gyerekek, mint egy űrhajó konkrétan. Nemrég épült egyébként az az egyetem, körülbelül, nem akarok hülyeséget mondani, 4 éve. Szóval eléggé újnak számít, meg benn van Európában top, nem tudom mibe. Így néz ki az egész. Ugye látjátok, hogy nagyon ilyen cső effektus van az egésznek, szóval végig lehet menni egy ilyen, mint hogy egy csőbe járkálnál. És ezért fúj nagyon a szél, mert ugye felerősíti a két oldalt, az épületek felerősítik. Így néz ki belül ez a fő épület. Még olyan hangok is vannak, mint egy űrhajóba. Sajnos itt most nem fog tudni tovább menni, mert itt valami felújítás van, de hát azért ez elég ütős. Megpróbálok, úgyhogy lássatok is ott van, amit benne. Ilyen kis szekrények vannak az egyetemen, amit a kártyával lehet be, illetve kinyitni. Még mielőtt bemegyünk a könyvtárba, ott, remélem nyitva van, nagyon-nagyon reménykedek benne, be kell raknom a táskámat egy ilyen szekrénybe, ugyanis nem vihetem be, mert fennáll az a veszély, hogy én kihozok egy könyvet, úgyhogy azt nem látják, úgyhogy csak táska nélkül lehet bemenni oda. Ez fucked up. Na srácok, az eredeti koncepció a videónak az volt, hogy én mutatok nektek valami nagyon hasznosat, hogyha egyetemisták vagytok. És ugye elméletek úgy akartam, hogy én eljövök, végighallgatom az előadásomat, utána bemegyek a könyvtárba, és elmondom nektek, hogy milyen szar, hogyha nekem extra ki kell jönni a könyvtárba. Na most, a könyvtár zárva volt. Amit ezzel ki akarok hozni, hogy Magyarországon van egy nagyon jó lehetőség arra, hogy egyetemistaként online könyvtárba menjetek végül is. Ez az eis.mers.org. Ez a Magyar Elektronikus Referencia Szolgáltatás, ha jól tudom. És ha gondoljátok, csekkeljátok le ezt az oldalt, ez egy nagyon-nagyon hasznos oldal, főleg egyetemistáknak. Az egész felület rettentő átlátható. Ami még fontos ezzel az oldalra kapcsolatban, hogy évvégéig körülbelül 300 cím, azaz könyv fent lesz ezen az oldalon, amit tudtok böngészni. Hogyha megnézitek ezt az oldalt egyébként, a grafika is teljesen átlátható, ki tudjátok nagyítani a képeket rendes felbontásba, szóval totál hasznos tényleg ez az egész. Ha kicsit konkrétabban belementek egy könyvbe, akkor látjátok, hogy tudtok lapozni, hogy előző fejezet, következő fejezet, tudtok keresni, jegyzetelni, és amit mondtam, tényleg az ábrákat teljesen ki tudjátok nagyítani, szóval ha van valami olyan ábra, ami tényleg fontos számotokra, akkor nem az van, hogy ezt nem tudod elolvasni, mert kaka, hanem mert tényleg HD minőségben át tudjátok nézni a dolgokat. Lent van a leírásban egy lista, hogy melyik egyetemen tudjátok ti ingyen használni ezt az oldalt. Ha gondoljátok, csekkoljátok rá, hogyha megtaláljátok a saját egyetemeteket lent a leírásban, akkor ez az oldal nektek ingyenes. Szóval ez egy kurva jó dolog. Bocsánat. Illetve még ott van az akadémiai kiadó Facebook oldala is, azt is csekkoljátok le. Ne vegyetek túl promóciós dolognak ezt az egészet, mert tényleg én, mint egyetemista is, tényleg ez pont egy olyan dolog, ami tényleg rohadtul hasznos. Mert nekem például, hogyha otthon vagyok, és úgy van, hogy hoppá, kell egy könyv, akkor
jönnöm kell, és nincs egy online lehetőségem arra, hogy azt a könyvet megszerezzem valahogy. Úgyhogy ezt tényleg csekkoljátok, hogy egyetemisták vagytok, és használjátok, mert tényleg rohadt hasznos dolog, és ingyenes. Manapság már semmi sem ingyenes, úgyhogy... You know. Amint látjátok, ezek a lejárók, ezek vezetnek le a parkolóból, én is megálltam. Van kettő ilyen kicsit ilyen bambuszos épület. Itt tartanak órákat is, ugyanakkor ugye a tanároknak is vannak itt ilyen irodájuk, stb. Hogyha valakivel valami problémád van, vagy valamelyik tantárgyal, nem mással, akkor itt tudsz beszélni a professzorokkal, tanárokkal. És én nekem egyszer volt ilyen egyébként, az egyik tantárgy nagyon nem feküdt nekem, és akkor nekem például oda kell bemenni az egyik ilyen bambuszos házba. És még ott hátul van egy épület, azt nem tudom nektek mindjárt. Úgy van ugye, hogy 3 év után, hogyha 3 évet elvégzed, akkor lesz egy bachelor. Nem tudom Magyarországon, hogy van ez a kifejezés, sorry, egész életemben kint voltam Ausztriába. Akkor lesz egy bachelor, és hogyha elvégzel még utána 2 évet, akkor lesz egy magister, és utána még 2 év a doktori. Megmutatom nektek a doktori épületet. Ez, srácok, az, ahol már nagyon nagy koponyák tanulnak. Itt vannak a doktori jelöltek, úgymond, ugye, akik már végeztek az első 3 évvel, plusz még a rákövetkező 2-vel, és plusz még 2 évet el akarnak tölteni ebbe az épületbe. Ittem, hogy most ugye szar az idő, de itt mindig ilyen étterem szokott lenni, meg egyebek. Mindjárt mutatom nektek, nem tudom, hogy ez az épület most nyitva van, nem, vagy mindjárt mutatom, hogy felújítás alatt van. Pillanat. Ó, cső! Executive Academy, de szerintem nem lesz nyitva, nem fog kinyílni. Ja, nem. Ez nincs nyitva. És hát igen. Az egész felújítás alatt van, amint azt láthatjátok, úgyhogy... hát ja. Illetve van még egy épület, azt is megmutatom nektek, az pontosan ott van. Ebben az épületben kétszer voltam életemben, egyszer vizsgáztam, egyszer meg valakit elkísértem vizsgázni. Ez egy totál új épület, ez nemrég épült, de ennek is megvan szerintem a saját stílusa. Csüssz! Gyerekek! Na, srácok, beszélgessünk picit. Először is, külföldi tanulás. Én pontosan 10 évesen jöttem ki Ausztriába tanulni, magyarul több mint 13 éve kint tanulok Ausztriába, ezért anyanyelvi szinten beszélem a németet. Nagyon sok olyan magyar fiatal van, aki most kezdi az egyetemet, és kiküldik őket Ausztriába, vagy ő maguktól kijönnek Ausztriába. Egy dolgot vegyetek mindig figyelembe, hogyha nem tanultatok kint Ausztriába soha, akkor az elején nagyon-nagyon nehéz lesz. Nagyon-nagyon nehéz lesz, én is ismerek olyanokat, akik ide jöttek az egyetemre tanulni, és egyszerűen nem értik a szaknyelvet. Nincs meg nekik az a nyelvtudás, ami kéne, és vagy bemagolsz mindent és nem érted, vagy bemagolsz mindent és seggelsz és megérted, vagy pedig kibuksz. És nem egy ember volt, aki innen már kibukott egyébként, és magyar volt, azért, mert előtte nem tanult elég németet, és nem tudta egyszerűen hasznosítani azt a nyelvtudást, amivel rendelkezett. Ne értsétek félre, nagyon kérlek, hogy ne értsétek félre. Én ezzel nem bántok senkit, csak hogy esetleg úgy döntötök, hogy Ausztriában vagy külföldön akarjátok folytatni a tanulmányokat, dolgaitokat, akkor legyetek biztosak abba, hogy a nyelvtudás megvan, és azt tudjátok hasznosítani is. Mert nem mindegy az, hogy tudtok kérni egy deka szalámit, vagy pedig elkönyveltek egy számlát. A kettő nem ugyanaz, és ez az, ami sok helyen és sok embernél hiányzik. Ahogy azt a háttérben is láthatjátok, ott épül éppen egy nagyon nagy épület még. Mindig próbálnak új dolgokat fejleszteni, és szerintem azok ott például lakások lesznek, ami például az egyetemistáknak ugye tökre kapóra jön, hogyha közel akarnak lakni az egyetemhez. Biztos lesz ára, mert új lesz, meg rohadt közel van, szóval tök praktikus helyen van, meg tényleg van itt minden étterem, bolt, de azt, amit ki akarok hozni ezzel, hogy itt non-stop megy a fejlődés, mindig építenek valamit.
Kis édes te. Hát srácok, ennyi volt ez a mai nap, remélem tetszett nektek, próbáltam bemutatni mindent, amit lehetett. Csekkoljatok le mindenképpen azt az online könyvtár oldalt, hogy egyetemisták vagytok, mert tényleg nagyon hasznos egy dolog. Lent van egy link a leírásban, ott tudjátok megtalálni, illetve valahol itt lenn, alul is ide berakom. ace.mers.org. Ja. Most ugrik a majom a vízbe. Hát... Cső-cső! Jackpot! Ez nem lesz egy könnyű dolog váltani és egyszerre ezt megcsinálni. Adjuk a jegyet. Mani bácsi berakja egyesbe a kocsi, kiveszi a jegyet, bedobja a jegyet, aztán viszontlátásra, cse-cse-cse-cse-cse.